Egy nagyon fontos uniós fejlesztést hajtottunk végre itt a kerületben. Kicsi kettősség van Rákosmentén, hiszen 60 000 ember él családi házasövezetben, és 30 000 ember él társasházban, panel épületekben. És ez a beruházás, ez arról szólt, hogy egy kicsit a lakótelepen élőket is próbáljuk meg még jobban zöldövezetbe helyezni. Nagy örömmel vágtunk bele ebbe a beruházásba, hiszen nagyon sok lakást tudtunk felújítani energetikailag. Ez elsősorban a hőszigetelés és a nyílászáró cseréjéket merítette ki. Egy teljes útfelújítást is végrehajtottunk, ahol tudtuk bővíteni a parkolóhelyek számát is, és hát természetesen az útnak a minőségét is jelentősen tudtuk javítani. A másik nagyon fontos része volt a közösségfejlesztés, a közösségépítés. Egy közösségi kertet hoztunk létre, egy úgynevezett multifunkcionális szabadidő parkot, ahol a kicsiktől az idősekig, a nyugdíjasokig tudják használni és eltölteni kellemesen itt az idejéket a zöldben. Az elmúlt években örömmel tapasztaltam azt, hogy mennyi változás történt itt a lakótelep környékén. Délutánonként, hétvégeken nagyon sok család jön le ide, beszélgetnek, játszanak, ismerkednek, és tulajdonképpen ezzel a projekttel gyakorlatilag egy közösségépítő lehetőség teremtődött. A járdán okospadok vannak, tehát a gyerekeknek mindenféle játék lehetőség van, lehet csakkozni, lehet ügyességi játékokat játszani, sőt a padok között még játékszigetek is vannak. És ahogy látom, ezt a gyerekek, amikor jönnek hazafelé, vagy mennek az iskolába, valóban használják. És most már csak rajtunk múlik, hogy ezt mennyire fogjuk megőrizni ennek a hangulatát, illetve tovább vinni a szemléletét. A beruházásnak még része volt egy úgynevezett képzési projekt is, ahol szakmákra lehetett jelentkezni, például volt cukrászképzés, pénzügyi képzés, targoncavezetői képzéseket lehetett meghirdetni, és nagyon örömmel vettek részt ezen az emberek, és mindenki sikeres vizsgát tett. Több mint 200 embert mozgatott meg a képzés és a közösségi kert. Magas ágyásokat telepítettünk le, és a magas ágyásokra lehetett jelentkezni, és pillanatok alatt elfogyott a helyek száma, úgyhogy remélhetőleg majd még tudjuk bővíteni. Tavasszal kezdem a zöldhagymával, ugye az a legkorábbi dolog, és abból van talán a legjobb termésem, nagyon sokáig el tudjuk tartani. Rengeteg zöldség volt, répa, hagyma, fokhagyma, vöröshagyma, olyan 2-3 kiló. Hát itt uborkák vannak, én azt hiszem, hogy még több, mint valószínű, hogy még mindig lesz majd rajta uborka. Ilyen gyönyörű cukinik teremnek ebbe a kertbe. Volt már 1,85 dekás is, sőt most próbálkoztam egy édesburgonyával, és nagyon remélem, hogy sikerülni fog. Itt tulajdonképpen 5 paradicsom volt, de az 5 paradicsomon, hogyha mind le tudtam volna szedni, azt lehet mondani, hogy darabonként 10 kg paradicsom termett volna rajta. Sőt, még be is főztem otthon belőle. És hát a virág ugye az a minden. Az mindent visz. Nagyon-nagyon örülök ennek a kertnek, hogy van. Gyakorlatilag ide járunk ki, egy teljes kis rendes közösség alakult ki. Nagyon örülök neki, hogy a nyugdíjas napjaimat itt tudom tölteni. 2300 embert érintett közvetlenül ennek a beruházásnak a vonzáskörzete, de mi számos programot is végrehajtottunk, hogy népszerűsítsük a beruházást is, és több mint 10 000 ember jelent meg ezeken a programokon összességében, ugye ez egy több évig tartó folyamat volt, úgyhogy biztos vagyok benne, hogy nagyon sok embert megérintett ez a beruházás, és a visszajelzések azt mutatják, hogy nagyon örültek az emberek ezeknek a fejlesztéseknek.